és köszönöm, hogy itt lehetek. Hát külön nem ajánlottam volna Éváékat, tehát én személyes tapasztalat hiány nem szoktam ajánlani senkinek semmit, úgyhogy így tudtam neked is, Zsuzsi, ajánlani, és így tudtam az imént megszólaló Laci vőlegényemnek is, és számtalan egyéb barátunknak azóta ajánlani ezt a helyet. Én Margó barátnőmön keresztül kerültem Éváékhoz. Nem volt konkrét kérdésem, de pszichológus vagyok, és mindig érdekeltek, és mindig érdekelnek az újabb ilyen technikák, megoldások, módszerek, amivel tudom fejleszteni magam, és ezáltal jobban tudok segíteni a hozzám forduló klienseknek. És hát persze nagyon kíváncsi voltam Margó elbeszélése alapján, hogy milyen élmény lehet a forrásokban ülni, megtapasztalni ezt a sok változatos, sokszínű energiát. És nagyon tényleg csodálatos, szenzációs, az volt az első szó, ami eszembe jutott, milyen élményeid voltak nálunk kérdésre. Hát tényleg szenzációs, de nagyon nehezen önthetőek szavakba ezek az élmények, amik ott érik az embert. Nagyon személyesek is ugyanakkor ezek az élmények, tehát nem lehet párhuzamokat vonni különböző emberek között, azt gondolom. Nekem, ami személyesen nagyon-nagyon meggyőző volt, és még többet adott talán, mint eddig bármilyen egyéb technika és módszer, az az volt, hogy én amikor a forrásokban ültem, akkor én megtapasztaltam személyesen is azt, ami ott történik. Tehát nem csak Éva üzenetein keresztül érkeztek hozzám információk, hanem a forrásokban ülve érzékeltem színeket, hangokat, történeteket, elutaztam, ott gyakoroltam például az energiából való dolgok létrehozatalát. Ez egy nagyon emlékezetes, izgalmas könyv című művem, amiben nem volt semmi, mert hogy izgalmas könyvet akartam teremteni, és végül a borítón szerepelt az izgalmas könyv, de beltartalom az nem volt, úgyhogy még mondták, hogy gyakorolnom kell ezt a technikát. Mondtam, hogy ezt én is így gondolom, és majd még visszatérünk erre. És ezen felül ugye jöttek a különböző segítők is, akik nem csak aktuálisan vannak ott természetesen az emberrel a forrásokban, hanem végig kísérik onnan az egész életét, bármikor hívhatja őket, szólhat hozzájuk, kérdezhet, hogyha olyan élethelyzete van, és azóta is folyamatosan velem vannak, és ez nagyon nagy biztonságérzetet és jó érzést ad nekem, hogy tényleg nem vagyunk egyedül, rengetegen vannak, akik figyelnek, vigyáznak ránk és segítenek nekünk. És ezen felül, ami még nagy pozitív élmény volt nekem, hogy megerősítették a pályaválasztásomat, mert én először közgazdász voltam, aztán lettem pszichológus. Tehát, hogy tényleg ez a jó út, ez az, ami az én életfeladatom, ezt kell tennem, és ennek kapcsán következő feladatokat is mutattak a szakmámon belül, hogy mit kell végrehajtanom, és ehhez is kaptam különböző eszközöket és támogatásokat. És mindezek következtében júniusban voltam először, azóta én már törzsvendég vagyok, 4-szer vagy 5-ször voltam, azóta már nem is tudom. Mert hogy olyan nagyon intenzívekké váltak ezek a folyamatok, hogy úgy érzem gyakran, hogy jó oda visszamenni, mert az újabb szintre lépéshez újabb energiákat és újabb támogatásokat kapok folyamatosan. Évától, Artúrtól és a forrásoktól egyaránt. És mindezek eredményeként közelebb kerültem a szakmámon túl és a szakmaiságomon túl saját magamhoz is, az életfeladatomhoz is, és kaptam egy óriási lökést ahhoz, hogy a gyakorlatban is mindazt megvalósítsam, amiért ebben a körben, ciklusban vagy életben itt vagyok a Földön. És azóta még inkább dolgozom saját magamon és a technikáim fejlesztésén, kifejlesztésén, hogy még inkább tudjam támogatni a klienseim útját, bármerre is vezessen az, és még inkább megerősödött az a nézetem, hogy egyediek az emberek, nem lehet csoportokat vagy típusokat képezni, és ez alapján dolgozni velük, ami miatt többek között a pszichológiát én kevésnek éreztem mindig, mert nagyon leegyszerűsítő, sematikus minták mentén dolgozott és járt el, hanem minden ember egyedi. És ezért azt gondolom, és abban hiszek, hogy az egyénre szabott módszerekkel lehet igazán hatást elérni. Úgyhogy nagyon köszönöm az élményt Évának, Artúrnak, a forrásoknak, és belső békét kívánok mindenkinek.